Na, itt van az utca, ahol lakunk. Így. Ezek a szomszédok. Itt az utcának a másik oldala. Na, és itt lakunk mi, ez az új házunk. Hát még nincs kész. Csak hát sokat kell még tisztogatni, meg takarítani körülötte. Az új füvet kell ide telepíteni, vagy valami. Mondjuk már sokat kitakarítottunk, de hát még nem olyan szép, de jobb, mint volt. Van egy ilyen kis... ott egy kis mókus. Hát az... Hopp, vissza. Ott. Na, itt vannak növények. Mangófa. Ilyen pálmák. Itt arra van a hátsó kerti bejárat. Na, hát még van itt mit csinálni, hogy szép legyen, de nem bemegyek. Hopp. Na, így néz ki az előszoba. Hello, Pancsó! Itt a Daddy. Szevasz, Daddy! Ja. Na, itt az előszoba. Itt van egy helység, ez az iroda. Ez. Itt az iroda. Ebből az irodából itt nyílik egy ilyen raktárszerű dolog. Itt ha bemegyünk, itt is van egy ilyen tároló, itt van egy fürdőszoba, ez itt az irodából nyílik. Most ha innen kimegyünk, kimehetnék, ezen az ajtón jöttem be, de kimehetnék ezen az ajtón is, mert ott meg van a mosoda. Na, ugye ott a bejárati ajtó. Itt az előszoba. Itt az evélőasztal. Itt a konyha. Egy jó nagy tágas konyha. És akkor itt a mosoda. Anita épp most. Itt a bejárat. És akkor itt lehet eljönni a szobák fele. Itt az egyik szoba. Ebben lakunk mi. Van egy nagy beépített szekrény. Ott jöttem be. Hát még elég ilyen üres, de hát jövök erre. Itt vannak ilyen szekrények, de csak ilyen kacatok vannak betéve. Ilyen szekrény. Itt a másik fürdőszoba. Ez zuhanyzós. Itt a fürdőszoba. Akkor itt van még egy szoba, de ezt nem nagyon akarom megmutatni, mert ide vannak a szemetek bedobálva. Na, ez itt tükrös szoba, itt még nincsen semmi, majd ide majd csinálunk valamit. Ez is egy nagy szoba. Ennyi. Akkor itt lehet kimenni a kertbe. Úgy. Nagyon fasz ez a terasz, ez a legnagyobb kincs az egész házban. Körbe van szúnyoghálóval téve, nem jön be semmi, se gyík, se szúnyog, se semmi. És ide szoktunk állni, itt szoktunk enni. Hát az udvar az nem olyan szép. De hát majd megoldjuk. Miután mindjárt a szemetet összeszedtük, meg levagdostuk a galjakat. Meg itt ilyen kavicsos szar, ezzel nem tudom, hogy csináljunk. Maga a fű is olyan csúnya. Itt van egy nagy pálmafa.
Ez az épület, ez egy külön kis ilyen raktárszerű, de viszont az irodának volt berendezve. Itt is van légkondi, kábel, tévé, internet, minden vezetékben van ebbe a kis házba. Van egy ilyen dobogó, itt belvileg volt egy medence valamikor. Hát... Na hát így néz ki. Itt van avokádófa. Na.